A fiolában galliumfém található. A gallium egy elég érdekes fém, ugyanis az olvadáspontja 30 Celsius fok, vagyis vannak olyan helyek a Földön, ahol egész évben folyékony halmazállapotú. De még Magyarországon is simán előfordul időnként 30 fok feletti hőmérséklet, ezért itthon is vannak olyan napok, amikor egy folyadékról beszélhetünk. De ha nincs 30 fok felett a hőmérséklet, akkor is könnyen megolvasztható, például elég csak mondjuk a kezünkben tartani egy ideig, vagy egy ilyen elektromos főzőlapra rátéve a legalacsonyabb fokozatot bekapcsolni. Az ilyen általánosabbnak mondható fémek között elég ritka az ennyire alacsony olvadáspont, ugye a higanyról tudjuk még, hogy közönséges körülmények között folyékony, ezeken kívül csak a cézium és a francium van még, ami szintén aránylag alacsony olvadáspontú, de ezek azért nem éppen nevezhetők hétköznapi fémeknek. A higannyal viszont az a baj, hogy mérgező, ezért a használata során nagyon körülményes óvintézkedéseket kell tenni, szóval gyakorlatilag nem nagyon létezik olyan fém, ami földi körülmények között mindig, mindenhol folyékony, könnyen hozzáférhető, és nem igényel különös biztonsági óvintézkedéseket a használata. Viszont a gallium egészen közel áll ehhez, ezért kísérleteztek azzal, hogy milyen nem mérgező más fémekkel lehetne esetleg ötvözni, amivel lejjebb lehetne vinni az olvadáspontot. És arra jöttek rá, hogy 68,5 tömegszázalék gallium, 21,5 tömegszázalék indium és 10 tömegszázalék ón ötvözet esetén a létrejövő fém olvadáspontja egészen megközelíti a higany olvadáspontját, tehát egy átlagos szobahőmérsékleten megvan a hőnáhított, nem mérgező folyékony fémünk. Mivel egy gallium-indium-ón ötvözetről van szó, ugye az ón latin neve stannum, ezért az ötvözetet gall-in-stan fémnek nevezték el. Csinálok én is egy gall-in-stan fémet. Amit megolvasztottam gallium pontosan 68,5 g, 100 g gallinstant szeretnék, ezért hozzá kell még adnom 21,5 g indiumot és 10 g ónt. Először a szükséges mennyiségű indiumot adom hozzá, majd alaposan összekeverem. Ezután pedig jöhet az ón. Miután jól összekevertem, leveszem az elektromos melegítőről az elkészített gallinstant fémet, és szobahőmérsékletre visszahűtve látom, hogy marad folyékony halmazállapotú a fém. Annyit érdemes még vele csinálni, hogy kb. Ilyen 1%-os sósavval egy kicsit megtisztítjuk, aminek hatására a felületi oxidréteg és az esetleges szennyezők is feloldódnak. Ekkor már a gallinstannak a kinézete is és a viselkedése is nagyon hasonlítani fog a higanyéhoz.